Üdv mindenkinek, Hegedűs Tamás vagyok, 30 éves budapesti lakos. Több mint 8 éve dolgozom már az értékesítés és marketing területén, így aztán tökéletesen tisztában vagyok vele, hogy mit jelent a minőségi ügyfélkiszolgálás. Ezért is érzem abszolút testhez állónak ezt a feladatot magam számára. Megszokott viseletem az öltöny, de civilben meg lelkes erdőjáró vagyok, így aztán ugyanúgy jól tudom érezni magamat egy színházban, mint ahogy a sárban kúszva a paintballozás közben. Így aztán nekem nem okoz problémát eljátszani az ártatlan vásárlót. Mondjuk műkörmöshöz valószínű inkább a barátnőmet fogom elküldeni, vagy elkísérem és úgy kémkedek. Sokféle kedvezményt igénybe vettünk már a bónuszbrigádon a kedvesemmel, utazást, biliárdozást. Mindig voltak észrevételeim és véleményem, de nem volt lehetőség, ahol elmondhattam. Ez a munka pedig pont erről szól. A brigád partnereinek monitorozásával garantálni, hogy a bónuszt igénybe vevők a lehető legjobb szolgáltatást kapják, illetve a bónuszbrigád jó hírnevének öregbítése is. Ha engem választasz, garantálom, hogy sokféle szolgáltatással fogsz hallani kendőzetlenül. Ehhez egy lájkkal tudsz hozzájárulni itt, és a hozzászólásodat is szívesen várom. További szép napot neked!